Az ükapa Fiuméban szolgált vasúti tisztként, de élete során a monarchia több nagyvárosában is megfordult. A nagymama Rudabányáról került egy kis dunántúli faluba. Kitelepített rokonainak emléke egy megőrzött szavában élt tovább, a fővárosban egy budapesti, kereskedésből élő família cselédjeként szolgált, amikor egy Schusterral találkozott, aki a falu füves embere volt egykoron. A pengős világban nekik és 2 gyermeküknek a szegénység jutott osztályrészül. Aztán az acél országának új eszméje Sztálin városba sodorta a családot. A Schustert meg a nagymamát betanított munkásként foglalkoztatták a gyárban, lányuk Margit pedig az eszme szolgálatába állt. A lánya jó nevű ügyvéddel, a párt megyei első emberével egy továbbképzésen találkozott, és a férfi a családját hagyta ott érte, hogy aztán hűséges párja maradjon egészen az ezredvégen bekövetkezett haláláig. Monarchia, kitelepítés, Sztálin város és uniók igazságai, mint egy kelet-közép-európai emberi történet részletei. A megkopott fényképek hátoldalán szavak, évszámok, helyszínek, jó kívánságok, események, részletes megjegyzések. A kitelepítés előtti évben készült családi fotón pontos dokumentumértékű lap. Levéltöredék, ami a világháborút, Isonzó tragédiáját idézi. Rendezett, fegyelmezett sorok, a korra jellemző, szépen kerekített betűk, kalligrafikus íráskép és a megmaradt dokumentumok. Igazolványok, bizonyítványok, házasságlevelek, születési és halotti anyakönyvi kivonatok, bérletek. Nemzedékek évtizedeken át őrzött, papíron rögzült eseményei, melyet az emlékezet kerekít történetté.